reggel, Tapsi! Ki az kiszólított? Hello, Rémusz bácsi! Úgy látom, nem vagy valami jó hangulatban. Hogy mész így a bálba? Én nem megyek a bálba, mert nem is leszek már itt. Itt hagyom ezt a vacak helyet. Itt akarod hagyni ezt az ősi Tapsi tanyát? Úgy, ahogy mondod. Azt a helyet, ahol születtél és felnőttél? Úgy, ahogy mondod. Úgy érted, örökre elmégy? Úgy, ahogy... Jau! Látod ezt? Ez az ócska fészek kizárólag bajt hoz rám. Más se csak baj. Itt mindig baj van valamivel, úgyhogy el kell mennem innen. Nem tudod, hogy a bajok elől nem lehet megszökni? Ahol megyek, ott nem lesznek bajok. Én nem ismerek olyan helyet. Igen, nem számít, én akkor is elmegyek, és vissza se jövök soha többé. Tehát, Isten veled, Rémusz bácsi. Remélem, tudod, hogy mit csinálsz. Miattam ne aggódj, vigyázok magamra. Hátat fordított hát minden régi bajnak. Na igen, de most biztosan a vadonatúj bajokkal kell szembenéznie. És tessék, már is megtörtént a baj. Papsifülesünk ott himbálózott ég és föld között. Először attól félt, hogy le fog esni. Aztán meg attól, hogy nem fog leesni. Ficákolt, ráncigálta magát, ugrándozott, de semmi nem használt. Tudta, hogy csapdába esett, és gyanította azt is, hogy kiállította ezt a csapdát. Tudta, hogy hiába is kiáltozna segítségért, mert csak Róka-Rókus odúja van a közelben. És Róka-Rókustól nem várhatott irgalmat. Na végre! Végre elkaptam azt a bolond nyulat! Sikerült! Remek! Hurrá! Megvan! Előkapta fejszéjét, és elkezdte élesíteni, hogy minél hamarabb vagdalt húst csinálhasson Tapsifülesből. Mivel Tapsifüles kicsi volt, és nem valami erős, most a fejét kellett használni a lábai helyett. És pontosan ezt is tette, amikor meglátta, hogy Medve Ede közeledik felé az úton. Hip, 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 hurrá! Hip, happy nap! Vidám a föld is, a talp